40 évvel a csernobili katasztrófa után nem csak emlékezésre, hanem figyelmeztetésre van szükség, mert ami Csernobilban történt 86-ban, az nem ért véget. Több millió ember életét határozta meg generációkon át átívelő egészségügyi és környezeti klímakövetkezményekkel. A robbantás során a környezetbe jutó radioaktivitás nagyságrendileg a 200-szorosa volt a Hiroshima és a Nagasaki atombombák együttes kibocsátásának. És most, 40 évvel később ez a történet újra veszélyes fordulatot vett. A Greenpeace friss jelentése szerint az ukrajnai háború közvetlenül fenyegeti a csernobili atomerőmű biztonságát. Egy orosz dróntámadás megrongálta az védelmi rendszert, amely a felrobbant 4-es reaktor maradványait zárja el a külvilágtól. Ez a rendszer az utolsó védelmi vonal. A szarkofág alatt körülbelül 200 tonna rendkívül radioaktív anyag található, üzemanyag, por és törmelék. Egy olyan keverék, amelyet a világ egyik legveszélyesebb nukleáris örökségeként tartanak számon. A probléma az, hogy a belső szerkezet már önmagában instabil, és most a külső védőburkolat is megsérült. A Greenpeace szerint ezzel drámaian megnőtt annak a kockázata, hogy a szarkofág összeomlik, még azelőtt, hogy biztonságosan el lehetne bontani. Ha ez megtörténik, radioaktív por kerülhet a levegőbe, és ez nem fog megállni Ukrajna határainál. Pontosan tudjuk, mi történik ilyenkor, hiszen ezt láttuk 1986-ban. A korábbi orosz katonai tevékenység már így is súlyos károkat okozott. Megrongálódtak laboratóriumok, adatbázisok és a sugárzásmérő rendszerek is. Ez nem csak a jelenlegi biztonságot gyengíti, hanem a jövő generációk védelmét is aláássa. Független méréseink szerint egyes területeken a sugárzási szint legalább 3-szor magasabb volt a korábban közölt értékeknél. Olyan helyeken, ahol katonák dolgoztak, például a sugárzás szintje már alacsony szintű nukleáris hulladéknak felel meg. És itt jön a kényelmetlen kérdés. Miközben ez történik, Európa egyes országai, köztük Magyarország is továbbra is üzletel az orosz atomiparral, vagyis ugyanazzal a rendszerrel, amely közvetlenül veszélyezteti Csernobil biztonságát. A Greenpeace szerint ez nem egyszerű ellentmondás, ez kettős mérce. Ha komolyan vesszük a csernobili tanulságokat, akkor nem lehet egyszerre beszélni nukleáris biztonságról és finanszírozni azt az ipart, amely háborús körülmények között kockáztatja ezt a biztonságot. Csernobil mindig is azt mutatta meg, hogy az atomkockázat nem ismer határokat. Egyetlen baleset következményei kontinenseken áthatnak. Most pedig azt látjuk, hogy nem csak technológiai hibák, hanem katonai konfliktusok is képesek ugyanazt a kockázatot újra aktiválni. 40 évvel a katasztrófa után a kérdés már nem az, hogy tanultunk-e belőle, hanem az, hogy hajlandóak vagyunk-e ennek megfelelően cselekedni. Csernobil nem a múlt, hanem egy jelen idejű figyelmeztetés és egy egyre növekvő kockázat.